Sziasztok! Én Kánter vagyok, és végre itt egy normális felkopating. Milyen régóta már normális felkopating, csak zenés oda veltába. Szóval most egy normális felkopating lesz, nem zenés. Van nekünk 4 ilyen tokenünk, amit elköltünk ilyenre. Hallod, ez bugol. Vagy lag volt, vagy nem tudom, de ott kapunk egy japán silver csávókát. Még van 2 lehetőségünk. Please, özít rá! Léci. Mindenki imádkozzon. Megvan. Ez is egy 77-es, de legalább kaptunk valamit. Tök jó. Oké. Már fizethetnél nekem ez a Lords mobil, nem tudom most pontosan, hogy milyen, hogy hívják őket. De azt tudom, hogy fizethetne már minden videómban, ilyen FIFA videóban körülbelül benne van az a reklám. Nézzétek meg a Team of the Week-et. Brutális. Ez nagyon jó. I just got ambushed by... Komolyan mondom. Ez egy szar. Nézzük is az első packet. Nézzük is egy... Hallod? Nézzük egy 50-est vagy egy 100-ast. Nézzünk egy 50-est. Informos vagy... Istenem. Ez egy nagyon rövid pack opening lesz, ebből még nem kapunk senkit. Torres. 3000 még nyitunk, akkor egy packet. Navas. Két tárgyból nem tudunk még azt se venni. Úgyhogy készülünk. Tudok nektek valamit. Szóval ezekből várhatok videót. Akik nem volt figyelmes, az így járt, mert még egyszer nem mutatom. Ennyi volt. Nézzük meg mondjuk 2 draftot. Hú, itt a 4-2-2-t, vagy a 4-3-2-1-et. Ez lesz 4-3-3 false 9. Ott lesz, gyerekek. Minden ideig Suarez. Jó ettés is, jó lesz. Nem már. Itt senki sem jó. Jó, de Samsung. Samsung, szia. Hello. Kinyitott, vagy dobott a játék téged. Parihó. Gabi. Addig egy Kárvahal. Nem aki nagyon mérges. Alonso. Valdes. Még kapusunk se lesz baki. My god. De Marcos. Legalább van összegi a kapusunknak. Soriano. Elnézést, náthás vagyok még. Elég durván. Ott egy jelvény Neymar. És Sandon ide jön, és Soriano jön ide. Mondom, Soriano nem is rossz volt. Ott az MSM. Ott az MSM. Messi, vagy ő. Messi. Suarez, Neymar. MSM. Első. Emlékszek az első draftos videóba.
is meg lett üzemesen, úgyhogy nagyon király Vidál. Egyébként pontosan. Csak úgy hozzá rakom vacsolni. Nézzük, mit érünk el ezzel a csapattal, hogyha nem lesz köcsöve a kis agyát az a draft izé. Hát leszokott ilyenkor állni. 10. Ez az. Remélem, hogy így csinál le. Nem. Hallod, megszerezte a vezetést. Most komoly. Fogjunk már egyet. Most ez real. Ez real. Fuck. Hallod? Mi a fos? Mindegy. Kaptunk egy silver packet. Gold packet. Legalább mert ez már jó. Miért nem Mustafi? Raven Gold, 27-es pénz. Tudtam, hogy Norvel fog dobni. Moreno. A Cookie Forest is írjatok neki egy szponzor. Nézzük meg, hogy tudjunk egyébként, hogy mi kell ilyen squad dealing. Futmész, vagy futtész. Nézzük meg ezt a Aubameyang-et, hogy mi kell ehhez. Halló? Szia! Nézzük meg, hogy mi kell. Egy Gabon, az mit jelent? Nézzük meg. Tehát kell, nem tudom, ez a Gabon, de akkor tegyünk be Aubameyangot. Várjatok, beírjuk ide azt, hogy League, és nem írom be semmit, hanem Bundesliga, Rich, Poland, Daud, Dembélé. De várj, ide olyanokat kéne, aki nem számít nekem annyira, úgyhogy ide Aubameyang. Azért nehogy bemenjen. Mondjuk ez egy Huntellár lesz. Lehet egy Kostic. Na, Bruma. Piszcsek, nem Ginter. És majd utána nézem a chemistry-t. És Hector is bemehet. Na. Sommer. Mennyi kell? Mi az a Gabon? Minimum rating 87. Mi az a Gabon? Sheep. Láthatjátok a titkokat, a bűz. Nem tudok angolul, tehát a Gabon az mi? Tehát, hogy így be kell jönni egy fordít. Bocsánat. Direkt megvágom ki, hogy aki nem tud, az tudja. Gabon. Szerintem nem tudom mi az. Szerintem nem tudom. Gabon. Akkor nézzük meg újra. Szóval hol volt? Squad building challenge shooters Aubameyang. De mi ez? Mi az a... Minden még van, majdnem, ez a Exactity. Exa. Ez mi van? Én ezt nem tudom.
Bundesliga. És csak azért az túl drága lenne. Olyan vagy egy német, jó, a német az jó, tehát egy német, ha van, és beszélve van. Mi van? Jó, Dembélé. Azért amúgy ő is egy eléggé jó játékos. Heller. Nem volt plusz chemistry-t hallani. Nem volt plusz chemistry-t. Szerintem megvan az YouTube-nek a videó címe, hogy minden, ami kell, ez próbálkozás. Squad building challenge. Egyébként most csak megpróbáltam, nem hogy akartam, de nézzük meg, hogy milyen ez a Dybala, hogy itt van Suárez. Nem hiszem. Nem itt van Suárez, akkor nézzük tulajdonképpen meg a Vidal. Arturo Vidal. Mi kell hozzá? Egy team of the week. Egy Chile players. Hú. Egyébként ez nem olyan nehéz. Mondjuk ez a team of the week-es. Várjatok, Dásion. Germány. És akkor nézzük meg itt a Team of the Week-et. Level az speciál. És akkor egy kipipát. Ne. Ja, hát hogy lenne az idei player, honnan? Ők amúgy Germány. Hát hogy így változtak. Várja, megvan az, hogy Bundesliga kell. Bundesliga players. Jó, mindegy. Tulajdonképpen a videó az ennyi. Tetszett, lájkoljátok, várhatom majd nem sokára. Egy telefonos. Jó, a telefonomon rész, hogyha tetszik. Ha tetszett, akkor dobjatok rá egy lájkot, iratkozzatok fel. És a Gábor Csabi Csanál hívnak fel.